Szeretettel üdvözlök mindenkit a mai podcast előadásunkon. Ma a Layered Process Auditról, az LPA-ról, az úgynevezett LPA-ról fogunk beszélgetni Boronyák László kollégámmal. Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Laci, akkor légy szíves, mondd el nekünk egy pár szóban, hogy mi az LPA, és hogyan kerültél kapcsolatba vele. Üdvözlök mindenkit! Az LPA egy angol rövidítés, a Layered Process Audit, tehát tulajdonképpen többszintű folyamatauditnak hívják, és hát volt olyan szerencsém, hogy valamikor az Opelban dolgoztam, és a 2000-es években jelent meg az Opelban ez a Layered Process Audit, mint követelmény. Ezt tudni kell, hogy mint minden plusz tevékenység, ez is egy olyan volt, hogy tehát mi is egy ilyen plusz pupként éltük meg, hogy na, egy újabb feladatot kaptunk. Abban az időben még két fajtája volt, egy amerikai, ahol tulajdonképpen kicsit hasonló volt, mint a 8D-ben, a D6-ban a folyamatnak a validáció, az intézkedések validációja, tehát az úgy működött az első verzió, hogy különböző intézkedéseket egy reklamációnál, vagy egy problémánál, amiket hozott a csapat, az több szinten ellenőrizték. Tehát ellenőrizte a műszakvezető, ellenőrizte a területvezető, és időközönként a menedzsment is, és később ez alakult át egy folyamat szemléletűbre. Szóval rájöttek, hogy azt a módszert sok minden lehet használni, és akkor először egy 4-5 kérdés volt a dokumentumokról, hogy betartják-e, megvannak-e megfelelő eszközök, tehát így indult el, és igazából onnantól kötelező lett a területeken, és hát először valóban nem örültünk neki, de szóval rájöttünk, hogy ez tulajdonképpen nem egy plusz tevékenység volt, hanem beépült a saját munkánkba, tehát a saját munkánknak a része volt, nem pedig egy ilyen szervezett audit. Az ISO 9000 alapok és szótár meghatározza azt, hogy mi az az audit, illetve mit hívunk auditnak a minőségirányításban. Itt az LPA kapcsán mik az azonosságok és mik a különbségek? Tehát lehet-e ISO 9000 szempontból, vagy akár a 19001 szempontjából auditnak tekinteni? Olyan szempontból mindenképpen audit, hiszen hogyha azt nézzük, hogy felülvizsgálat, tehát az a része valóban az egy audit, hiszen felülvizsgálja az első szinten, a második, harmadik szinten az épp oda beosztott kolléga a folyamatokat, viszont a 19-11 alapján pedig nem, hiszen nem független, mert a saját folyamataimat ellenőrzöm. Ami miatt mégis azt gondolom, hogy a kettőt egy kicsit áthidalja az, hogy ugyanazt a dolgot tulajdonképpen 3 szinten nézik. Tehát nézi az a csoportvezető, aki felel ezért a folyamatért, aztán nézi mondjuk a közvetlen főnöke, és a legfelsőbb, mondjuk a gyárigazgató is időközönként megvizsgálja. Tehát ez mindenképpen így akkor audit, illetve úgy is audit, hogy az auditnak rendszer, tehát hogy valamilyen kell, hogy valami követelményrendszer, itt is kell, hogy létrehozzunk kérdéslistákat, követelményeket, és hogyha azt mondjuk, hogy eltérés, tehát az nyilván a követelményektől való eltérést itt is eltérésnek hívjuk. Aztán még később erről beszélek, hogy az itteni eltérések ellenben mégsem ugyanok az eltérések, tehát az nem valami piros, vagy valamit rosszul csináltunk, hanem az LPA auditban nagyon fontos, hogy itt az eltérések, azok fejlesztési lehetőség, tehát hogy nem valami rossz dolog, valami negatív, és egyébként is, tehát a negatív irányultságot ezt kerülni kell az LPA-ban, tehát az egy fejlesztési lehetőség lesz, de tehát egyébként auditnak számít így, annak ellenére, hogy nem teljesen fedi le az ISO 9000 meghatározása van az audit fogalmát. Itt említetted, hogy csoportvezető, az ő felettese és a gyárigazgató, vagy a legfelsőbb szint.
Ez a 3 szint, ez kötelező, vagy? Egyáltalán nem kötelező, tehát nem tudom, aki ismeri például a CQN8-at, ott ugye ez egy tulajdonképpen egy amerikai szabványként kezelik, valami nem szabvány, még a best practice-oknak a rendszere, és ott ajánlanak szinteket, de nagyon sok fajtája lehet, tehát az alap az mindig célszerű, tehát a két szélső szintje azt gondolom, hogy azért az adott, tehát hogy maga a területért felelős vezető, mondjuk csoportvezető, vagy műszakvezető, mindegy, hogy hívják, és a legfelső, ami szerintem az egésznek a salát borsát megadja, a legfelső vezető, és hát az, hogy köztes szintként a műszakvezető van, vagy a területvezető, vagy akár, tehát csináltunk olyan auditot is, ahol a Quality is auditált, de a minőségbiztosítás kollégája sokkal inkább mondjuk a verifikálásban vesznek részt, tehát ilyen szúrópróbaszerűen inkább a bevezetett intézkedéseket szoktak verifikálni, tehát ennek pont az a lényege, hogy ez nem egy szervezet, nem egy több óráig vagy napokig tartó audit, hanem ilyen sok-sok pillanatfelvételt készítünk a folyamatainkról. Említetted azt, hogy ezek ilyen pillanatfelvételek, gyakorlatilag sok is apró audit. Nagyon sok cég ugye az IATF 16949 szerint van tanúsítva, és ott megjelenik a rendszeraudit, a gyártási folyamataudit és a termékaudit, mint különálló fogalmak. Le lehet az LPA-val fedni itt a gyártási folyamatauditoknak a követelményét? Vagy ez ugyanaz a kettő? Nagyon nem javaslom a kettőnek az összekeverését. Tehát számomra az LPA-nak a lényege az tulajdonképpen egy kalibráció tulajdonképpen a különböző vezetői szintek között, tehát az igazgató, a sorvezető, a csoportvezető, a műszakvezető ugyanazt látja, megértik, tehát hogy egy igazi, egy gemba tevékenység, amíg egy audit, az képzett auditorral történik, sokkal strukturáltabban, a kérdéslista is sokkal specifikusabb, tehát én azt gondolom, hogy nem szabad, és nem is lehet kiváltani, tehát teljesen más a célja a kettő auditnak, függetlenül, hogy mindkettőt folyamatauditnak hívják. Akkor ez azt is jelenti, hogy tulajdonképpen nem kötelező az LPA, tehát hogyha ez nem a gyártási folyamataudit az IATF 16949 szerint, akkor ez nem egy kötelező tevékenység. Így van, tehát ahol kötelező, az úgynevezett Customer Specific Requirement, a CSR, tehát hogyha a vevő kéri, de nagyon sok vevő kéri, aki annak ilyen például ismerte a QSB-t, a Quality System Basic-et, ő annak része volt a GM-nél, hát most manapság már a GM-nek kevesebb Magyarországon a hatása, de egyébként az általuk kifejeztett beszállítói kör gyakran használja az LPA-t, tehát van, ahol megkövetelik, de pont ebből jön az is, hogy ahol megkövetelnek valamit, vagy én magam ismerem fel ennek a használat, az egy teljesen más dolog lesz, tehát a megköveteltben mindig lesz egy kicsit, hát ugyanúgy, mint ahogy mi is indultunk ezzel, hogy na már megint valaki kitalált valamit, viszont hogy valaki ismeri ezt a módszert, és felismeri, hogy nem túl nagy befektetéssel, viszont sok energiával nyilván jár ez az audit. Ez egy nagyon jó módszer arra, hogy tulajdonképpen folyamatainkat fejlesszük. Egy folyamatos online tréningben vannak a szereplői. Itt például utalnék az ISO 9001 tudatosság követelményére, tehát be lehet csempészni ezeket, hogy ismerje például a minőségpolitikát, a célokat, tehát ezeket alapból szoktuk a kérdéslistákba föltenni. Tehát egy nagyon hasznos eszköz. Független attól, hogy kötelező vagy nem kötelező, azt gondolom, hogyha csináljuk, akkor mindenképpen ezt jól kell csinálni, és elkötelezettem. Mi lenne, vagy mi az a motiváció,
ami arra sarkal egy cégvezetőt, hogy alkalmazza ezt akkor is, hogyha a vevő nem követeli meg explicit módon. Nyilván valószínű, hogy azért kell, hogy ismerjen, mert szerintem nincs olyan cégvezető a világon, aki erről igazából nem is hallott, és egy reggel vágyat érez, hogy ez bevesse. Tehát akiket én ismerek, cégeket, akik bevették ezt, ott mind az történt, hogy a cégvezetőnek vagy valamilyen ismeretei voltak, vagy gyakorlata, tapasztalata volt ebben, és akkor itt szerette volna megvalósítani független attól, hisz maga a módszer tényleg nagyon jól tud működni, nagyon hatékony, és ahogy mondtam, ez nem csak egy audit, hanem ez része a folyamatos fejlesztésnek, része a dolgozók képzésének, a standardizálásnak, hiszen több helyen, több műszakban, több területen elkezdett ugyanaz alapján, a kérdéslista alapján ellenőrizni és önellenőrizni magunkat, az egy nagyon-nagyon jó módszer lesz, és ez a standard, ez tulajdonképpen bárhol használható a gyártásban, tehát egy nagyon hatékony módszer. Oké, köszönöm szépen. QFD Group. Your competence is our mission. Follow for more.